Aha. Tehát a vánok innen szedték az óriásoktól magát a varázslatukat, meg ilyen. Do you live here? Mm-hmm. This way. Angr bodafája. Itt vannak a shrine-ok, látjátok? Az de komoly. Mit el lehet menni jó sok fele? Ezek is óriások, gondolom. Itt egy shrine. Jó sok van. Itt mik vannak? Farkasok, meg ilyenek? Beszarok. Milyen jó kis helyen lakik a csaj. Na jó, menjünk akkor. Wait, is this my shrine? I've been wanting to see it again. For many giants, there is beauty in learning your path and walking it. Of course, others see the future and get messed up by it. Ez a síremlék Atreusnak, Geci. Kajátja van már most. Milyen kemény. Yeah, I'm ready. I've seen this before, where we scattered Mother's ashes. It was on the wall. Everything had happened already, just the way it said. But this part was damaged. Oh, that's us. It's in the bag. Huh. Wonder who he is. Wait. És Thor legyőzi Kratoszt. No. No. It's not right. That can't be what happens. Aztán Odinnal tart majd Atreus. Gondolom ez nem így van, csak egy lehetséges jövőkép, nem? This isn't real. Ironwood's not real. Ungar's not real. None of this is real. Hey, hey! Whoa, whoa, you're okay. You're okay. Átváltoztunk. It's all right. It'll be okay. Look at me. Hey, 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 calm down. Calm down. It's fine. Just breathe. Hey, hey, breathe. Good. That's good. Ah, tehát a dühös akkor át tud változni. Okay. Let go. Fenriré változott amúgy, csak mondom. It's okay. You're fine. Sorry. I don't know what happened. Oh, don't worry about it. It happens to everyone. That happens to everyone? Not the wolf part, but getting scared about your future. That cannot be my future. It says I serve Odin and my father dies. There's just no way. Look, this is the only way things turn out. The sooner you accept that, the better. Oh, shit, that was mean too. Bocsánat, kétlem, hogy ez így lenne. Azon beszarnék. Just forget about that now. Forget the future. Forget Loki. You're a giant. And you're clearly coming into some powers that you don't understand yet. Come on, let's take a walk. You can help me with something and I'll teach you. You know, giant stuff. Tehát akkor tanít minket majd. Kicsit most a csaj. De gondolom, milyen álomvilágban van, nem? Bodri.
A bodrika. Az óriások dolgában. És mégis mi az óriások dolga? El kell menni vele vécézni, vagy mi az Isten? Elmondom, etetni kell. I need your help with this. What's this? Here, follow me. Where are we going? We're gonna get some food, plant some seeds, my everyday stuff. But first, I want you to meet someone. Ha tart állatokat, jó van. Loki, meet Yala. Jalla, Hi, Yala. Natsuki. Nice to meet you. Ezzel járja a világot? Gondolom. Wow, she's a big girl, huh? Natsuki. Come on up. Milyen fasz a nyerge van, nem? Lovasként ezt így el tudom. Jala. Van egy Jala nevű jakja. Olyan vicces volt, azt mondta, szeretnél bemutatni valakinek, és én egy pillanatra hiszem, vannak ki más óriások is, de Jalára gondolt, van, hogy nézesen, hogy Jala a legjobb barátja. Így van a ló, és hát nem a hátas. Natsuki. Mi fogjuk irányítani? So, I guess you know about the whole champion of the... Jotnar? Yeah. Do you want me to call you that instead? No, Loki's good. Sure. CsééM. CsééM. Motherfucking CsééM, man. Nagyon cuki amúgy Jala. Bele lehet menni a vizen. So, where did you say we were going? We need to collect some fruit. If we follow the river, we should find some. Unúri folyó. Hát beszarok. Those flowers over there. Silence. Okay. No, that's what they're called. They only grow in Jotunheim. Jöttenheimben nőnek. Tehát My mother Jöttenheimben and I vagyunk. used to take naps in them when my grandma and her fought. It was one of the only places she found peace. Milyen menő már, hogy egy jakkal nyomjuk itt a mocsárba. Aha! Here's one. Let's grab it. Who's it for? Wolves gotta eat, don't they? Never seen fruit like this before. They're called green bulbs. My mother made me Szöldgombarknak eat hívják one őket, every hanem day. minden nap For megetetek strength, valamit. they taste terrible. Borzalmas Seems like they ízük. work though. Állja meg. Excuse me? It sounds like she likes you. Yeah. Nagyon Sure. cuki amúgy ez a jak. Adom. Amúgy cukik a jakkok. Alapvetően is cukik. Could you grab that one? Úgy látszik, hogy az óriások, mint olyanok, ők maguk a megtestesült nyugalom, és stb. Ebben az egész rendszerben, ami a God of You War-ra take care of épül. them? I do. They're good friends. Ők az Can't wait to aranyosak, a meet more of cukik, a them. jófejek, stb. Ők a jók. How many more of these fruits do you need? You in a hurry to leave? No, I just gotta save my father's life now, apparently. Loki, we have time. Nagyon jól néz ki ez a rám amúgy. I see some fruit up there. Then we should be up there too. Ooh, Wait, were you talking to me or the yak? Én megy, hogy minket a jakkunk, hallod? let me help. Thanks. You're welcome. Milyen cuki. After you. Yeah. Ezt nem tudtam, hogy így kell, de valahogy éreztem. Listen, I know we're out here having fun and all, but maybe we should talk about what you saw in the mural. What I saw would never happen. I wouldn't join Odin if it cost me my Igen, father. hogy csatlakozik Odinhoz, stb. Anything from my mother.
was that these things have a way of coming true. Hogy ezek valóra one way or válnak, az another. fasza. I learned from my father too. Close your heart to it. But I can't. Not for this. Nyitva jele. Can't reach it. Papa! De cuki. Segít neki. You know, I may have thought about going to Asgard, but I'd never do it. Yeah? My father wasn't helping me figure out my destiny. When Odin and I were alone, he offered to teach me. If you were alone Aha, with ezt nem Odin, mondta el Atreus. he could have easily killed you. I mean, not that easily. Ah, tehát ezt nem mondta el az apjának Let's head up to that Atreus, és érezte? Tudjátok, volt ott az elején, hogy mi mire beszélt, hogy hívják már, Kratos, és ott volt, hogy valamit nem mond el a fiú, és ezt nem mondta el, hogy felajánlotta neki Odin, hogy tanítja amúgy Atreust. Gondolom a következő izét akarja kinevelni Atreusból a következő Baldurt. More fruit. We don't need it, but we can grab it anyway. How do you know when it's ripe? My parents taught me. It's a delicate guessing game. So you can't be sure of everything that's gonna happen then? I'm sure of the big stuff. Ez amúgy érdekes tényleg, hogy ezt így nem gondolta fontosnak elmondani. Bár lehet azért ne bassza fel az öreget. Sőt, gondolom. Getting these ingredients, feeding your animals. You do this every day? If I don't, they'll die. Just seems like a lot for someone your age. Our age. Oh, right. One of the last conversations I had with my father, he said he was sorry he couldn't protect me. That I'd have to grow up so fast. At least you got an apology. Dads have a way with words, huh? Hát az apák nem a szavak emberei, az biztos, hogy merre megyünk? Igen. Gondolom nem erre. Akkor itt csak egy loot volt. És akkor így jövünk vissza, mennünk egy kört. You know, maybe Odin needs you for something. Or maybe it's not what it looks like. Maybe I'm tricking Odin. Oh, is trickery something you're good at? I lied to my dad a couple times. Oh, a master of deception. Ez milyen cuki. Green bulbs go here in this bucket. Hey, if I need to, like, fix my bow or something, can I? Of course. I've got supplies in my tool chest over there. By the way, I left something in the tool chest for you. I'll meet you over by Yala when you want to leave. Is it okay to hang out around here? As long as you want. Aha. Ó, az óriások bajnokának vérteled a profécia nyomán kezdett páncél, amely annak adnak át, akik népünk bajnoka lesz. Begyűjtjük. És akkor kaptunk egy páncélt. Egy óriásit. És akkor ezt nézzük csak meg. Egy első bajnokhoz méltó ide, Atreus is boldogul vele. Nagyobb növelt kábítás, nagyban megnövelt hatás, sebzés, rúnanyilak. Tehát ez a rúnanyilaktól lesz jobb, a sima nyilaktól, tudjátok, a common nyilaktól lesz faszább. És azok lesznek jobbak. Itt meg szétszórtan ezéli. Szétszórtan lesznek kilőve a hagyományos nyilak, itt meg nagyban a kábítás van még. Itt meg a hatás. Itt sebez, ez meg kábít.
Az is egy egyes szint. Jó, ez megvan. Ugye megnézzük a páncélt, hogy miért kaptunk. Nem így. Na, mit kaptunk? Hát ez jó szar. Hát ez nagyon ratyi. Ez így mindig sokkal jobb. Ezeknek már nincsen hatásfoka, szóval tök mindegy, hogy mit teszel oda. Ez marad, mert ez sokkal jobb, mint amit a csajod. Hey, what's this one? I painted that one with grandmother. Wasn't as good back then. Ilyen és akkor mi van? And Gabauda, earlier you said the Udengard can be disorienting. But what is it? You know Amir? The first of our people. He died a long time ago, right? Odin killed him. Yes. Odin destroyed everything that remained of him, save for one thing. Igen, az álmai miatt His nyíltak ki. dreams. Odin couldn't touch those if he tried. And they are ours. Így lehet kérdezgetni a csajt mindenféle témáról. És ez mi? Is that another one of your paintings? It's pretty good. Ez jól néz ki. Not my best. I could do better. Well, I like it. This one's covered up. Yeah, it's not ready for anyone's eyes. Except maybe Yala. It can't be that bad. Maybe I'll show it to you one day. But not today. Hát ez a Jalának gondolom a halála. What's next? Well, now's when I usually harvest the beast roots I mix with them. I mean, unless you still want to leave. No, I can stay. I want to stay. Akkor megyünk begyűjteni másféle cuccokat, jó? De ez egy begyűjtögetős stream ez, és ez nem No. stream, bod. I paint too. Festához is. I draw What do you draw? all kinds of things. Monsters, artifacts, anything Father and I encounter on our journeys. Oh, is your father an artist too? Hát azért Fater az nem művész. There are some roots up this way. Gyorsabban nem lehet? You've got this. Nem, jó. Do you have any animals that could maybe, go faster? No offense, Yala. Of course I do. They just can't carry both of us. This is much easier. Got it. És pont azt mondja Trezis, hogy nem nincs valami gyorsabb, ne szerintem is rohadtul lassú. There's another up the path. Just take only what you need. See? Ja, tehát akkor... Ja, nem erre kell jönni, az egyszer biztos. Hát itt nincs is semmi. Ja, ebből? Bocs. You won't need that. The roots snap pretty easily. There. Just take a little off. A good twist ought to do it. Like that? Exactly. We're coming! We're coming! There's more roots this way. Vár minket, Jala. She really doesn't like me, huh? She does. It's just, apart from me, the only other person she spent time with was... Truck! On the ridge! Fasza. Loki! Show me the wolf! Ha nem baszol fel. Hát tudunk változni, geci. A dühöngése. Neki az, hogy átváltozik. Az meg ez kurva. Esélyük sincs.
Elmész a faszomba, hát mennyivel menőbb már Atreus, mint az apja. You okay? Feels weird when I change. Like, I'm not in control. Do you need to be? Nem azért, de Atreus menőbb, mint az apja. Well, at least there's some roots down here. Grab them while we look for a way out. No knife, remember? Oh, yeah. Guess it isn't a total loss. Whoa! Oh, fuck. Not ready yet! I've got you! Jumper! Ó, kinyestem. Can't you guys just leave us alone? Anyád, milyen kemény a picsa. I got your back! Eszméletlen módon kapják. Nekem ez tökre tetszik, hogy ilyen színes cucc. It wasn't you. Hey, looks like they opened up a path over there. Let's catch up with Yala before more of them show up. Érdekes, itt is itt vannak ezek a genyók. Atreus engedi előre a hölgyet, micsoda jó nevet, gyerekek. Állják még! Jó van, túlélte. You're okay. But what about you, Loki? What do you feel when you change? Just Dühöt. anger. A part of you unleashed the wolf with that anger. Maybe you just need to find the part that will guide it? How? You can fight with all sorts of emotion in your heart, not just rage. If rage lets it out, another might help you stay you. You enjoyed that, didn't you? Maybe. Ah, értem, tehát a lényeg az, hogy ide amúgy is el kellett volna jönnünk Jalával, mert... Home again. Yeah. Let's drop off these roots in the bucket up on the left here. Na, ezeket meg ez a szarvas eszik. I've got one last thing to show you. You okay? Yeah, just... We should head back toward the water. This way. Is it As a alright if we further stick than- around longer? Might wanna, you know, repair some stuff. Yes. Hát de mégis hol? Nincs mit megjavítani, baszod? Az I-ből az óriási I van most. Ez baszóbb, mint a másik, ez tény. I képességek. Ezt nem tudom esetlegesen... A rúnát tudom húzni, hogy nézzem már meg. Elég gyenge. Igen. Nem. Jó, azt hittem, hogy tudom, de nem. Na, mit akar mutatni nekünk a csajszi? Are there any animals you can turn into? Not yet. But for you, that might be a god thing and not a giant thing. Igen, ez inkább Oh. isteni cucc, Thanks hogy át for tudunk rubbing it in, változni. Sorry. Joking. És akkor hova megyünk? Through the tunnel on the right, Yala. That's where we're headed. Huh. Dead end. Oh. I really like that spell. It hides this place perfectly. Maybe that's why I couldn't sense any other giants when Father and I visited.
Bocsi, Jala. Igen, itt már kell nekünk ez a disznyó. Disznyó, Jala. Jal. Ez a kis jakkocska. What's that soul in your mouth? The what? There's a soul. Lakozik egy lélek a késben. Did you not know that? No. Whose Nem. soul? You know, maybe you should keep it where it is until you figure that out. How did... I don't just go around stealing people's souls. Yala usually takes a while to get around. What you doing? Clears my mind. I try to see how many bounces I can get. You want to try? Looks easy enough. Oh. A little help? No, I think I got it. How about... Ívesebb, fonákkal is, kis köcsög, fonákkal. One. Oh, you're laughing at me now. I'm not laughing at you. You're not? Laughing at the situation. Uh-huh. Azaz, Okay, fonákkal. well, I might need a little help. You'll get it. Throw it flatter. It's all about timing. When you release the rock. All right. Watch this. Azaz, pofán lett helyett a Bring the drága. wolf, Loki, but under your control. De ezeket instant kivégzem. Meg tudjuk törni az összes ilyen... Hold on! I've got this! Ez egy dojo-ja. Jó zene. This, did that. Igen, de Atreusnak sokkal... Tata! Van még? Van. Na. És még mindig van. Hello. That didn't count, by the way. My last throw. Oh, it counts. A trogger came out of the water. Excuses. We can always try again later. We'll Hát want akkor to head próbáljuk under meg. that archway when we're done here. You're Ennyi. getting the hang of this. Ez jó szar volt. Nem jó? Oof, too late on that one. Hát de nem akkor kell, amikor csillan? Nice throw. Almost there. Wow, did you see that? Kiköpte a lootot. Ez volt a lényege, hogy gyakorolj. Ez kurva nagy. Kiköpte a lootot.
Where are we going now? I have something for you. A gift, I guess? Should I be scared? No. I don't have anything for Oda nem you. tudok fölmenni. Can I ask you something? Of course. Are we the only giants left? Sort of. It's complicated. I want to know. It'll be much easier to just show you. Well, I promise. what about my prophecy then? If it is true, what do you think I should do? Doesn't matter. There's No, no you was changing already where you somewhere. end up. You can try whatever you want to avoid it, but it'll happen anyway. You're telling me nobody has ever changed their fate? Ever? I mean, sure, maybe some details change, but the end point remains the same. It's better to walk your path than to struggle against it. Yeah. What's that? A lift. We'll have to leave Yala for a bit. We're heading upward. Farah. Ja, segít Jala. Köszi Jala, cuki This, vagy. gift doesn't seem like something you're excited about. Just means we're coming up to the end. What does that mean? You'll understand once we get Ah, there. tehát vele találkoznunk kellett. A csajszival, hogy így nagyjából rájönk, hogy van düh, Atreusnak, meg ilyenek. Tehát hozza az apa vonásait, csak hát jobb. Az a helyzet, hogy Atreusnak sokkal stílusosabb a harcrendszere. Now, time to hold up my end of the prophecy. Follow me. Kövesd akkor mit tudom én micsodát. De igazából lehagyjuk. Ezek mik? I've got you! Viszont egy kicsi képességet tanuljunk, ma van 3000 ezenk. Tudunk egy erőset csapni. Felhúzzuk és akkor... sokkal nagyobbak. Nyomd meg az egy gombot egy hárítás után, nyomd meg az egy gombot közvetlenül, mert eltalálna a támadás. Ez de jó, Perryből kitámad, ez kurva jó. Csodás, tartsd lenyomva hosszan, és akkor tudunk lőni ilyet. Aha, szép. Tudunk egy ilyen bazis skielálfát lőni, vagy mit? Ez a rész nagyon tetszik amúgy, esküszöm. Csak az a baj, annyi vodom lesz a net hiány miatt, hogy mire feltöltöm le legyen. De hát srácok, nincs itthon netünk, úgyhogy nem tudok mit csinálni. Meg a streamek nem nagyon lesznek erőltetve. Lesz egyszer-kétszer, de annyira kevesen vagyunk, és annyira nem jöttök a streamre, hogy... Hogyan, és ezt be kell látnom, hogy nincs most még értelme. Ez jól eljöttem, na jó. Ez sok tapasztalatot nem adott. Na menjünk. Jó, micsoda pókicák vannak itt a falon, te fúj! This way. We're coming up on the Valley of the Fallen. Az elesettek What völgye. happened to them? They were tired of living in fear of Asgard. Látjátok, ott van a... Itt voltunk a... Ez Jöttenheim. Left a pile of corpses to confuse Odin, should he ever find a way into Jotunheim. Where'd they hide? You'll see. Tudjátok, amit láttunk a hegyről, azt a rohadt sok hullát. Na, most oda megyünk amúgy. I got it.
Ugye ott a hegy szemben. És az a kéz. Mint hogyha egy kéz lenne, egy óriás keze. Ott voltunk, ugye ott szartuk el az anyja hamvai az előző részben. Oh, more marbles. Wait, you've seen these before? Not these, but I found a few in Midgard. Where? Midgardban talált egyet, de Inside your hol? mother's mural. Édesanyád falfestményében. Azokat ő festette, az ő anyja. Az összeset. There are more out there. What are they? Just look. Yahtzee. Tiaci. Brother? Ezek a nevek, nem? Hey, careful. Ara. Giants. Óriások, aha. These belong to the giants? These are the giants. Ezek maguk az óriások, akkor ebbe tömörültek bele? Ezek ilyen lélekdarabok? They had a choice. They could stay in Jotunheim, waiting for Odin to find a way in to slaughter them. Or they could hide. My father helped whisper their souls into these. A lelkük darabjai vannak ezekből a dolgokból. Ezek mind óriások. Akkor kiket And találtuk before he meg? died, he passed them on to me. It's within these. They found a peace. Nagyon jól néz ki a játék, fú. Nagyon részletes. Tehát akkor ebbe vannak Now ezek az they are óriások. your responsibility. Ó, és akkor a csaj átadja, hogy mi vigyázzuk őket tovább. Ha? És ennyi a feladat? Én értem, csak hogy többre számítottam. Sure. Well, that's what my mother saw. Szerintem majd segítségünkre lesznek We're a supposed to bajban. know what to do with them when the time comes. Ezt mondtam pont. And when's that? I don't know. Let's head back. This is a lot of responsibility. It is. And it's all yours. Hey, you okay? Yeah. Yeah, no, I'm done. I guess. Now that I've given you those, my part in all this is over. You could always come with me. We could fight Odin together. If I was supposed to fight alongside you, I wouldn't disappear from your damn mural halfway through. I understand. Nagyon falfestmény buzik amúgy, Well, is mondom. We shouldn't break up the set. Don't you think? Let's keep walking. Nem még ezt a részt itt megnézzük. I was there with my father. You know the giant's fingers? I spread my mom's ashes there. Feels like ages ago. Hey, just because of some dumb mural, your story doesn't have to be over. I know. I mean, I have plans. It's just... It's Látjátok, over as ott far as van. the giants are concerned. Ott voltunk ugye az előző részben, oda mentünk föl, az volt a vége a játéknak, hogy oda fölmentünk és szétszartuk. Irány vissza Jallához. Mindjárt, és akkor ezt láttuk lentről. És hát, hogy fentről, ezt az egészet. Ezt nem láttuk, csak tudjátok ott a holttesteket, meg minden az óriásoknak a holttestét. Kurva jól néz ki Jotunheim, amúgy. Csak most egy másik részét láttuk, ugye az erdőt. Ez a csajszi meg ott él. De hogy kerültünk ide, hogy ez milyen álom, azt mindig nem vágom. Wait, did you feel that? Feel what?
help me with this. We should get back to Yala. Something feels off. Látjátok, biztos, hogy tudunk majd még ott is jönni. Menjünk vissza, jó? Valami nem oké a csaj szerint. Tehát boss fight lesz. Yala? Angerboda, could you help? Is she okay? Oh. Loki, what's happening? It's okay. I can handle it. Go check on Yala. Ah, vérfarkas. Yapa. Yapa. Anyád. Ah, és ezt tudtuk. Ajaj. Ezzel kéne meglőni még egyszer. Nem? Ez az. Angerboda, where'd you go? És merre kéne menni? Up here. Yala okay? Yeah, she was fine. Sorry about that. Jó, jelen rendben van. Ettől én is fostam. These marbles, they're all that remains of the giants? Konkrétan igen. Some are just missing. But where could they be? Ah, gyűjtető cucc. Nowhere in the 9 realms, as far as anyone can tell. És most visszajövünk ide, já. Farah! Past those rocks, there's a sinkhole. That's where we're headed. We should... Something on your mind? Nobody believed this place was real. Senki nem hitte, hogy ez a hely valódi. Nagyon meg fognak lepődni. Loki, you can't tell anyone about Iron Na, Man. ezt senkinek nem lehet mondani, még a fatárának se. Az The biggest fasza. thing keeping this place safe is that Odin's not looking for it. My wards can keep the wildlife at bay, but if Asgard ever came looking... I get it. I'm sorry. Tehát a vadvilágot védi I a won't csaj tell amúgy itt. anyone. Jó, akkor most egy víznyelőhöz el. Vizsgáld meg a rejtett átjárót. Mégis melyiket baszod? Lola. Nu, we have company. Itt egy nú, de cuki. Whoa! Hi. Bye. Gyümölcs. Is there a wolf you'll feed this green bulb to? Whoever wants it. But maybe Irpa will get it first. He's fast. We'll share them. Watch the sinkhole coming up. Lots of creatures in it. Used to get a lot of supplies for paint down there. Yeah? We should run them out. Your paint supplies are important. If that's what you want to do. Sure. Why not? Nina. A nyomorángoktól kell meg... most meg ő tartja, nézze. Ez a jeláz nagyon cuki. Idi víznyelője. Perfect. Hey. Hey, Killed a flower? Oh, it's a gift. Thanks, but Look at you you. keep it. Anyway, we're looking for wretch nests. Those will give me the supplies I need, so keep an eye out. Jó, akkor azokat a nyomorángokat szétszedjük gyorsan. It's so dark down here. Let me fix that. Wretches! A nest of them! They're everywhere down here. If we can light more torches, we'll be able to see, clear them out, and grab what I need from them. Let's do it. You lead, I'll light the torches.
Let me know if you see any more torches. I'll light them so we can keep moving. Itt is lesz plusz gyűjthető rész. This'll help. We can see again. I swear, this place didn't used to be so icy. There we go. Ah. Here's another torch. Ah, so much better. Ládikó. Az anyára. Akkor ebben loot nem is volt. De köcsögje, ez a játék, nem volt benne loot. These nests aren't just down here. They can be up on higher paths. Got it. Itt a shortcut, yes. Now to find the rest. 4 van belőlük. I have an idea. What if you came with me? Where? Midgard? The other realms? El akar hívni, nagyon Atreus magával a csajt. That's a great idea. My animals need me, but it's sweet of you to offer. Látjátok is, akit körbe megyünk. I think there's another one nearby. We can see again. Huh. I got you. Runával megesett karom, hallókúrja származottjából. Szerelék. Na majdnem pofálődtem a csaj. I hear a nest close by. Just need to find a way to get to it. What's your, favorite color? Mi a kedvenc színe? Supposed to pick one? Not if you have more than one. No. No, I got this. Blue. Kék. Green? Yellow is also so good. Ugh, but how can I forget about red? Ugh. Shouldn't be many left. Már csak egy van, igen, az nem sok, igen. És akkor onnan teszi el a szint. Jobb, merre nem voltunk? Erre voltunk. Mit ordibálsz, fiam, hülye vagy? Smells kind of funky. Like old water. Another torch, this way. Whew. Hard not to get lost in here, right? Yeah, we're fine. We got this. This'll help. It's so much cooler down here. You should visit Midgard. I think we're close to another nest. I got you. Lesz ez olyan egyszerű. I've got this. Catch this.
Jó, ha nem akarsz, már leesnek. Little bit of this, little bit of that. I think that's all of them. Thanks. Feeling any better? A bit. Let's head back. Ebbe is nyomorángok lesznek? Nem. Na, húzzunk vissza. How you doing, Jim? De ezek egyfolytában. Nem törődünk velük, jó? Csak nem tudom, merre kell menni. Az jó, mi? Nem, erre voltunk. Erre jövünk. Jó, meghal. Sokkal gyorsabban dühösödik be Atreus. Merre kell menni? Mert én nekem már fingom nincs. Hol jöttünk be? Ja, itt. Én voltam a hülye, sorry. Oh, ne, berúgja. Someone was bound to be mad. We destroyed their nest. We needed to! Doesn't matter to her. Yappa! Erba uta! Ezekkel sokra nem mentem. Kapja. Ez de szép volt. Azokkal szenvedj, így van. Az szép volt. De nekünk is van. Ez az. Kapjuk szét. Azaz, gyönyörű. Szevasz. You okay? Yeah. You? Ready to be out of Igen. here. Itt jöttünk be. Mesterlövész szeme. Lelassítom az időt. Mész a faszomba. Kilőtt szára, így képesség. Nézzük meg ezt, nézzük meg ezt, nézzük meg ezt, erre kíváncsi vagyok. Let's head home. Na, és akkor ennyi volt itt a I kaland? thought learning my destiny would change something, but I'm still just me. Was it like that for you? You're always still going to be you, Loki. It's about coming to terms with it. And you've come to terms with it? I thought so. Back the way we came? Nah, head around the sinkhole. It'll be quicker. És mégis merre? Itt, aha. Gyere alá. Oh, I meant to ask you. Your mother had visions.
Can all giants tell the future? Some. In dreams. Hey, yeah. I dreamt of Thor a while ago. Thor? Came true, too. He showed up at my house. He did? Sounds Igen, álmodott kinda like a róla. nightmare. Yeah, kinda. What are those? Fireflies? Are they dangerous? That's adorable. Kinda nice. Yeah. De ez erdő full titkos, tehát itt nem szólhat Atreus erről se az apjának se sen. Kíváncsi, hogy mindez, ha visszamegyünk, hogy most csak álmodta az egészet Atreus? De gondolom. Perfect timing. For what? Oh, wow. Mennyi. I know things have been weird in a lot of ways, but I'm glad you came here. Me too. Milyen szép, nem? Tiszta romcsi volt. Csak feltölteni nem tudom az új részeket. So now that I know how to get back here, I could come back anytime I wanted, right? When? I don't know. After things calm down. As in, after Ragnarok? Yeah. Sure. I don't think I'll be busy then. Arra leszek kíváncsi, hogy most ide tényleg hogy jövünk Come on, vissza. girl. You can make it. What's up here? A shortcut. Good girl. You can do it, Yala. I believe in you. Let's give Yala a break. I meant what I said before. You know? About your paintings. They're really good. Are you trying to cheer me up? Yeah. Is it working? Ask me again and... About damn time. Mi a szar ez? What the? Shut up. Too late to whine now. Mi a szar ez? Ki ez? Now. Ki kapta el a farkast? Damn it. Who was that? Kryla. She... Lila. Ezek mik? Gnu, bazzek. Zebra a gnu. What's wrong with it? I can't feel anything. There's nothing to feel. Kryla whispered it stole away. You know where she lives? What are you gonna do? I've buried enough wolves this winter. Follow me. Kinyírjuk. Gondolom én. Watch out! These creatures are fast! I got that! I've got you! Ez de jó. Jönnek meg. Not ready yet! Ajaj.
Ezt kaptam. Bele a sárba. Érdekes ez a rész. Ki az a grilla? Kezedem előre, jó? Watch out! These creatures are fast! I got that. Jó, haladjunk. Ez nagyon gyorsan megvolt az előzőhöz képest. Maradjon a düböl, mert... If we run into Gryla, please don't do anything drastic. Why? She's my grandmother. What? Ő a nagyanyja, nem volt mindig ilyen. And she learned my father wouldn't do anything to avert his fate. Ő kicsikét faszkalap I lett. see. Grilla. Egy nagyanyjaus. Izgatott lennék, gondolta, hogy találkozok a többi maradt olyas egyikével, de ő is a kapcsolata elég feszült, és akkor még finom voltam, nem úgy, mint ahogy én apámmal az utazásokat. Mi van? Bocsánat, csak közben itt szarakodik a... izé, na szóval. Hát szóval elég szar a kapcsolata a nagyanyjával, ez a lényeg. De nem erre kell jönni amúgy, nem erre. Looks like we'll need to find a way through. Így. Can you see anything on the other side? Looking. Nice. Let's keep going. Ha gyere. Ja, nem erre kell? Hogyan idézem meg azt a... Ajaj. Hát ez csúnya volt. Jó, azért néha jó jön az öregnek a fejszéje, azért mondjuk ki. Hát rohadás. Kapja. Van még egy. Super. Did a lot of giants live here? Over time? You want to know about your mother? She lived this entire life before she had me. But I don't know anything about it. Sorry. I don't know anything about her.
Your mother left the path of the giants way before I was born. Tehát az anyja már régóta elhagyta az óriások útját. Elszínen. Lata, go! This is Gryla's home. No lights. She may still be checking her traps, but she might have more animals inside. We have to be quick. Nem kis házban él. There's another way in, up there. We'll have to figure out how to get to it. Azt mégis, hogy... Kész csaj. Tehát tök jó, hogy ezt így kommenteled nekem, hogy találjam ki, bazd meg, de hát... Maybe there's a way up on the other side, but I won't be able to get across. Azt lesz nekik halk, vagy ez hogy? Hang on, I'll create a way up for you. So, Gryla, what does she need animal souls for Ugye, anyway? még kell neki? She can live moments from their lives. Finally feel free. The wind in their fur as they run. Their only worries being what to hunt and where to sleep. But it's not real. Oh. Jó ez a rész, nekem tetszik ez az Atreusos rész. Most megint kurva jó, hogy egy ugrálunk a két szereplő között. Hát nem kicsi háza van. Wow, the things are so big. Where's the wolf? There's a door to the cellar over here. She might keep the animals down there. The key's already in the lock. Just gotta turn it. Loki. Hey, we know my future, and it doesn't involve us getting killed by your grandma. Not how it works. Almost. Got it. Nem néztem szét, igen. De most a nagyanyja az ilyen bazi óriás? Na de várjál már, mindegy. I think I can hear something breathing near the back of the cellar. Me too, but I'm not hearing their voice. Nyi, ezért ültem át ide. Ez igen. Ha mekkora pince ez, baszod? Sikerült. Haven't we seen those barrels before? Láttuk melyik hordókat? That's it. Mennyi cage meg ilyenek. Elég morbid ez a rész. Kígyó. I can't feel anything. Just like the other one. She took its soul. There's not much more we can do. Hold this. What are you? You didn't have a least favorite giant, did you? What? Never mind. This one. No. You can't. Your mother said I'd know what to do with these. Yes, eventually. I just gave them to you. I know. But they can't hide forever, right? And we can't just leave it here to die. Are you sure?
Engedi az óriás lelkét, genyó! No. Értem, aha. És akkor egy óriás lesz a kígyó konkrétan. Személyisége lesz, ilyenek. Ezt nagyon adom. Ez a rész nagyon-nagyon tetszik. Ez az egyik, bocsánat, legjobb része ennek a játéknak. I actually don't know how to do this part. Okay. Together, then? Ezt nagyon adja. Vecchia. Vecchia. Mész a francba. De kurva jól néz ki a kígyó. Wait! That's it? Where's it going? That even work? I don't know. A csaj se tudja, mi van. But you're giving up already? They're your It's responsibility. not that. It's not. I just think they're better off with you. Loki. Are you certain? Call me Atreus. Okay. Aha, kezd egy kicsit elege lenni ebből a lokizásból a Atreusnak. Jó van, srácok, itt fogjuk folytatni majd valamikor ezt a gémet, mert már ennyi volt, mert már nem fog férni a helyei a voda. Head up those stairs again. I'm sorry. I We'll just... have to get out the same way we came in. A Dén, úgyhogy ja, meghajton, úgyhogy srácok, itt fogjuk folytatni. Akinek tetszenek ezek a részek, lájkoljátok már, srácok, meg dobjatok alá kommentet, stb. Milyen játékokat szeretnétek látni a csatornán, mert amúgy ezren vagyunk TikTokon, tehát azok, hol vannak azok az emberek, he? Tehát, hogy így érted? Úgyhogy srácok, tessetek nyugodt szívvel lájkolni, kommentelni, meg ilyenek. Na, szerbusztok! Na, üdvözlök mindenkit ebben az esti folytatásban, a God of War Ragnarök VOD sorozat folytatásában, ugyanis ebből stream hát nem nagyon lesz. Még mindig nincs net itthon, de itt most ez csak egy 20 perces rész lesz, csak befejezzük az Atreusszal való kalandokat, ami ugye itt volt ma, ugye 26-a volt tegnap, és ez az. Mi az a rohadt sok mentés, te jó Isten. Szóval, hogy igen, hogy ez mikor töltöm fel, az Isten nyila tudja. Kurva sok lesz, mire feltöltöm. De megkapjátok, csak nagy lemaradással fogjátok megkapni. Nem tudok mit csinálni ezzel, skacok. Itt vagyunk most Gryor. Hát ilyen raktárában, vagy mi a toszban. Azt még meg akarom nézni, hogy amúgy milyen grafikai beállításokon vagyunk. Ez nem kell annyira, bemozdulás okozta, az lehet. Minőség és teljesítmény. Nézzük már meg teljesítménymódban, hogy ez milyen. Csak kíváncsiságból. Azért így se ronda a játék. Már nem azért. De mi vagy ez a játék simán játszható. Hogy azt mondja. Így. Ezért így fogjuk játszani. Na, hogy szinte így is majdnem 60 FPS-ünk van. Fixe. Szóval. Itt vagyunk és folytatjuk Atreuszékkal a kalandot. Ugye kiszabadítottunk egy kígyót, akinek beleengedtünk egy lelket, egy óriásnak a lelkét a testibe. És akkor most visszafele megyünk. Bár gondolom találkozni fogunk ezzel az öreg anyámmal. Mi jó kicsik vagyunk egy óriás raktárához képest azért, nem? Csak kíváncsi vagyok, hogy mi sül ki belőle. Mert ez nagyon tetszett ez a rész. I've got it. Milyen, hogy nem tudok hangot állítani, geci. Igen, most merre, ja? Oh.
Hát azt ezzel mit csinálunk? Ez egy... mi az egy... Enough whining. Igen, ő óriás. Remember in a moment. We're just going to kill him. No, because we are going to stop her. De mégis hogy? We've avoided this for too long. She's not well. Igen, ő óriás. No. You should be thanking me. What good does a soul do anybody? It's just a vessel for pain. Csak teret enged a Damn fájdalomnak. near envy you. Okay, the cauldron. Without it, she'll have no use for the souls. I'll distract her. You free the wolf. Then we break the cauldron. You sure? No, Ez érdekes lesz. but we can't hide forever. Go. Hogy ő nagyanyja, de ő óriás. Tehát ő I rendes told nagy... you never to come back here. That's right, look at me! So many things I've forgotten, and you refuse to be one of them. It doesn't have to be this way. If Ragnarök is coming, wouldn't you rather face it together? Destiny ever do for anybody? Was it your mom's destiny to go so young? Was it your father's destiny? I won't give up on you. De undajány. Pray. Loki! Loki? Let him go! Ezt nem mondd, hogy ez boss fight lesz, baszki, mert akkor kapok agyfaszt. Get out of my house! Here, follow me. This way. That's right. Run! Up this way. There's a way back to her kitchen. Where are Villamos, you? kacok. Itt vagyok, bocsi. Csak lejjebb vettem a játékhangját. Have to. Hear you. Kemény az öreg asszony. Gyerekek, se az anya jó, se a nagymama nem jó soha. Azok nem jó fejek soha. Jegyezzétek meg. Tanításom. Over there. Gotta destroy that cauldron. Can you swing across? Where'd you go? Hmm? You hiding? She was scared. Ó, de jó. Ja, és ez lesz a hírje? Riának? Ez jó. Ez lesz a hírje neki. Champion of the Jotnar, here in my humble home. Ezzel sokra megyünk. Aha, Istent kell lőni. You'll do well in Odin's stable. Shut up! Jó, I'm köcsög ez a sure nő. you'll make such a fine De legalább pop. látjuk, hogy milyen You'll egy forget óriás. all about your old one. Shut up! Kapta. Now's your chance! Get to that cauldron! Why are you? No! Get away! Nem akarjuk kinyírni, hát gondolom a nagyanyja. Gotta get off the floor. Kaptuk. Édesanyád. Rián, hoppá. Azaz, kapta az üst. Ugye nem a nőt akarjuk leszedni, hanem ezt a szart. Nem. Szedjük már azt a... Ez az öcsém, így kell elveszni. Hit those candles at the right time, it could stop! Nem szeretnék meghóni. Why are you so bent on hurting me like this, girl? I've done Az nothing gyönyörű to volt. you. You can't keep stealing souls! They're just animals.
Ezek csak állatok, a persze, hogy az. Kaptuk. Yeah! Kezdjem újra az egészet az elejétől. Yeah! Vagy lehet, hogy nem. Nem. I think we can stun her. Tell me when you're ready and I can use rune stones on her candle. She's called Atreus. I need her closer to a candle for this to work. De hát hogy nem tudom? Just all I've got. What did I ever do to you? Nincs több gyertya? Hello! Bocsi, nagyi! Leave me alone! She's stunned, Atreus. Gyere csak, anyám! Na, de bassz meg! De nem jó csinálod, Atreus! Ó, az is nem basszon meg! Apja! Shoot those before they hit you. It should dispel her magic. Az az öcsém. Az gyönyörű volt, geci. Szétszedjük. Hát vagy nem. Kaptuk a pofon. Szétkérjük, és akkor így. Így már nem gyűjti majd be az állatokat ez a szemét. What did you do? I saved you. Ugye ő is óriás. Nem is kicsi. I should have thrown you to the wolves right after I pulled you out of your mother. Beköcsög. Get out! Just Get out! no. Let's go. Hát elég szemét lett a grája. Vagy grája. Tudom, hogy ki Think kimondani. you've done something here, granddaughter? Jó, mamasz. You are nothing, and no one will ever remember you. Not even Loki. You'll just be a forgotten chapter in his story. Beköcsög. He'll be too busy mourning his father. I see you again. You'll wish you died with your parents. Hát ez elég köcsög duma volt, már nem azért egy filéré. You sure it's all right to leave her here? Ez nagyon What if köcsög she volt. comes out looking for... She used to leave me food. What? Mi van? She'd say she didn't care about me, but sometimes I'd wake up and I'd see a loaf of bread sitting next to the fire. Just baked just the way she always used to. She's not a monster, you know? She's lost. Hát ugye meghalt a lánya, tehát... You wanna walk? Kérdés, meddig tart ez az álom, úgymond Atreusnak?
this way. We should get you back. You've been gone longer than you think. Hát igen. Kubota. It's fine. This was a long time coming. We'll be back once we reach the other side of this path. Well then, that's 2 out of 3. Atreus. Race me, come on. I see what you're doing. You know you want a rematch after last and time. I appreciate, last time, I beat you. I'm pretty sure it was a tie. Pretty sure it wasn't. Na, So prove me wrong. 1, 2, 3, go! Fine. You coming or what? mi a fasz? Fox? Oh no you don't! Ez de menő. Watch the turn here! I have absolutely no idea what you're saying. This field always smells so amazing. Mennyi állat van itt I assume Jövenheimben? your nose is much better like this. Don't get too distracted. You're really gonna let me beat you again? Most körbe megyek? Nem. No, you don't. Az mondjuk, hogy Atreus megtanulta kezelni magát, úgymond itt, és így megtanulta kezelni a dühét. Ez volt a lényeg itt. De milyen menő, majd át tud változni. Csak úgy simán. Almost there. Whoops. You really made me work for it. Work for it? You rode a magic fox the whole way. Loki. Atreus. Thank you. I'm sorry she was so hard on you. Me too. Na most mi van? Well, I suppose you're ready to get home now. Azon I'll meet you by megyünk. the shrine when you're ready. Do I have to leave? Not if you don't want to. Eisa. Páncél. Szerelék. Hát itt van egy jó pár, de ezek mind egyes szintűek, és ezeket nem fogjuk berakni, mert nem jók, tehát. Közelszállna hangrendezés hatását, ellenfelek jelentősen meleg kábító sebzést okoznak. Okozi a kábítást, a rúnézés töltődik, komolyan menővel rúnyányilag okozta hatásokat. Rúna potenciál. Amúgy ez nem rossz. De csak mondom, ez csak egyes szintű. Ezt nem nagyon tudom szerelni, úgymond. Your prophecy. Nézzük meg a képességünket, hogy mik vannak, jó? Mert azért elég sokat szedtem itt össze. Na, When you have nyeldet már úgy működik, bocs. Szóval Atreusnak meg tudjuk tanulni ezt. Hogy a fejlődés további sebzést okozzon. Ezek meg már az Uber kúrók, ezeket már nem fogjuk tudni megtanulni. Atreus mindjárt fullos. My prophecy. Na nézzük. Ugye itt meghal a faterja Do you? ezen a jóslaton. I can't. I think I'm being stupid. Yeah, de ezért széket. I think Jó szar, azt most you vettem. care for your dad so much you can't conceive of a world where you let him get hurt. Come here. I need to show you something. Ez nagyon jó ez a rész amúgy, nekem ez nagyon tetszik, ez a rész itt, ez az külön kitekintő, vagy nem is az Atreusos rész. Azt gondolom az anyja. Laufey? Atreusnak My mother's? anyáé. Laufey. I wish it weren't empty, but I know how it feels to lose a parent, Szép ez a játék, bazd meg. to lose both. Your mother may be gone, but your father,
you've still got time Bocsánat. to say goodbye. I know what you're trying to say. And I appreciate it. I do. But Na. I don't know. We've got to be more than a bunch of stories with our endings already written. Ez nagy mondat volt. What happens to you now? Mi lesz most veled? Jogos kérdés. I don't know. Like I said, once you're gone, my part in this is over. Hát igen. So, you know, feel free to stay. I think your part is as big as you want it to be. What are you gonna do? No idea. But I can't just sit back and let my dad die. I gotta get back. Így van. Ugye maradhatna is. Okay. Huh. The stars here are different. No. You just are. I am gonna see you again. Sure. Hát reméljük. Aranyos csaj. Okay, now. Csak vissza Close kell your aludnia? eyes and hold that tight. You don't want to lose it. Home. Think of it. Repeat it. Home. Konkrétan visszateleportál amúgy. Like that? Igen, tehát ez egy ilyen álomszerű létezés volt, de nem az volt, hanem így átteleportált Atreus a világok között, hogy tud konkrétan teleportálni. Ha jól veszem ki. Oh no. De konkrétan visszajött haza. Nem feltétlenül a legjobb helyre jött. Other home. Other home. Other home. Ajjaj. Nem olyan erősek ezek. Szállsz. Nézzétek csak, tudok ilyet. Ennyi jó. Gotta get back to Sindri's and figure out how to save Father. And I gotta keep Ironwood and Angrboda a secret somehow. What'd I get myself into? Hát... igen.
I wanted to visit Fenrir. For 2 days. I... Do not lie to me again! 2 napra tűnt el Atreus. Why did you come here? Alone? Do you seek death? No more than you. Ez elég Then komoly why? volt, bazd meg amúgy ez a rész. Why? What is it you will not tell me? I have tried to walk this path with you. We follow your every whim. But you don't believe in any of it. And still I follow. Because all that matters is that you are safe. But that's not all that matters. Who's keeping you safe? Bizony. I do not need you to protect me. Aha, azt hiszik Kratos. What do you know? I can't talk about it. But I just need you to trust me. You kept secrets, but I trust you. That is not the same. Hát persze, hát az teljesen más You hid Kratos. things. Mother hid things. You had good reasons, and so do I. Why can't you just... Visszakapjuk Kratos-t. Már is felejtettem, hogy kell vele. És ami mennyire durva, hogy mennyire lassabb Kratos, tehát hogy azért látszik, hogy öregszik. Hello? Anyádat is meg. Az mit rákül? Anyádat. Hú, mennyivel lassabb lett. Jó, most nem akartam ellőni. Mi a fasz, hogy valkő? Mit keres itt egy valkő? You're sure this is a Valkyrie we've met, lad? How do you know? Corporeal, but different. Looks like the bastard's finally done it. We don't want to fight you. Igen, őt mentettük meg. Nem lesz jó. Kanadiszt. We have beaten a Valkyrie before. We will again. Nem feltétlenül fog amúgy menni. Hehe. Why are you doing this? Anyád. Dobjék a Valkyrie. Csak azt nem értem, hogy most miért támad ránk. Ajjaj. She's not messing about, is she? No. Father, are you okay? Focus on the enemy, not me. Yes, sir. Az nem jött be. What'd we do to you? Ide kapja. Na jó, szétbasszuk. Mi a fa... Poison! Don't touch it! We can free you. I think she's free enough, lad. Ajjaj. What good's a shield if you're not going to use it? Ugye, hogyha... Most benyomom a izét, akkor életerőt kapok, ez nem. That was close. Please stop. Elgyőztük amúgy. Csak mondom. Freya,
Every violation imaginable. You do not want this! De most miért áll ellen? Tehát Freya úgyis ki akar minket nyírni, baszki. Hát tudja uralni amúgy a Atreus. She was our friend. Na most elgondolkozik. Simán kinyírhattuk volna. Nagyon védi a gyerekét, amúgy Kratos, nagyon szereti Atreust. Az egyre jobban kijön. Remélem lesz új God of War amúgy. De most még kell fájtolni vele? Maybe. For the moment. You are of more use to me. Alive. Amúgy simán kinyírnánk. Ez biztos. Atreus, home. Oh, really? You will tell the truth when I return. Now I must set things right. We'll take him. Oh, Your Majesty. A pleasure to see you again. Ragnarök. Do not let him out of your sight. You heard him, Sunshine. Come on, get a move on. Mit akar Freya? What is it you want? I refuse to remain bound to this realm. Aha, nem akar hozzáláncolni ez a birodalomhoz. We travel to Vanaheim. Vanaheimba megyünk. És Well, miért? Guess it's just us then. Brock. One gateway to Vanaheim coming right up.